Te vagy... Te vagy az életem savaborsa. Nem, te vagy az életem fánkja. Ó, tényleg a fánk, amely rajta volt az album borítón, az egyik kedvencem. Két pont neked. Két narancslevet kérek. Köszönöm, ezt kitalálod? Csak egy dolgot nem adok. Az álmomat. Talált! Újabb pont neked. És ez a gitárom. Az én családom. A magányos vándor turnéról a kedvenc számom. Hű, 20-12 neked, Lukaku Fenn. Te vagy Jackie Stone legnagyobb rajongója. És itt van az ajándékod. Klassz! Jackie tegnap benézett a pékségbe, és megkértem, hogy írja alá neked. A szabály kötelez, ezért jövök egy visszavágóval. Holdfény a tengerparton. Holdfény a tengerparton? Jaj, pedig ezt tudom! Megvan az első száma! Holdfény a tengerparton! Csókolj meg! Jól van, rajtam nem múlik, ha szeretnéd. Igen, szeretném. Mi volt ez? Biztosan csak a metró, amint elhaladt alattunk. Hirtelen úgy megszomjaztam, kiugrom a büfébe. Csak úgy otthagyod Lukát? Mit mondjak neki? Bocs, Luká, mennem kell gonosztevőket elkalapálni, mert hogy én vagyok Katica. Most, hogy őrző lett belőlem, még jobban kell védenem a titkaimat. Tiki, pöttyöket fel! Bogaram. Itt várok a megbeszélt kilátóhelyünkön, készen a szokásos napi őrjáratunkra. Remélem, hogy látlak ma. Bogaram! Ó, cicus! Persze az! Ha még egyszer rám hozod a frászt, elhajítalak a holdig! Még a holdséta is vonzóbb annál, mintha nélküled kellene járőröznöm. Még a kis dükkitöréseid is hiányoztak. Bocs az előbbiért, elég nagy rajtam a nyomás. Azt vágom, a talizmánok őrzője nagy felelősséggel járó feladat lehet. Ígérem, hogy többet nem foglak felültetni. Ha tudnád, hogy mennyien álltak sorba, ezért kiszaladtam a boltba, de akkor meg feltűnt egy akuma. A balhé végéig nem is engedtek ide, Katica gyorsan elintézte. Jaj, már is vége a filmnek. Hozok kéztörlőt, mielőtt elolvad a fagyi, sietek! Szia! Akkor Holly. Állj meg! Bocs, de segítenem kell egy barinak! Később felhívlak! Marinette-nek szeretném küldeni a dalt, aki... most sincs itt, mint általában. Gyerünk, cicukák! Gyerünk, cicukák! Zúzzunk, amíg tart ez az éj! Úgy szégyellem az előbbit, de annyi volt ott a szúnyog, hogy majd megettek, és a bolt már bezárt, ezért muszáj. Hallgasd a víz hangját. Ha elég csendben vagy, akkor itt a híd alatt hallod egy melódiáját. Tudod, nem ismerem az apámat, és az anyukám nem akar róla beszélni. Ha felkavar valami, akkor mindig ide jövök, ahol a víz hangja megnyugtatja a lelkem. Te hogy csinálod, Marinette? Hová szoktál eltűnni? Bármi legyen, elfogadom, ahogy azt is, hogy még Adrienne szereted. Nem leszek féltékeny. Annak semmi köze hozzá. Bármi az, csak az igazságot akarom hallani. De az igazság az egyetlen, amit nem mondhatok el. Van-e fájdalmasabb, mint a szerelmünk árulása?
Indulj, drága kicsi Akumám, és te is álmokon! Hangoljátok át a fiatalember színét! Nincs titok, én árnyszárnyú vagyok. Úgy érzem, hogy ki akarod szedni az emberből a legféltettebb titkaikat. A titkokat nem szabad kiszedni másokból, árnyszárnyú! Jaj, ne! Luka! Annyira sajnálom, állj ellen! Miért állsz ellen, ha nem bízik benned? Marinette bízik bennem! Igen, hogy ne bíznék benned? Ha bízna, akkor elmondta volna az igazat! Fogadd el, amit kínálok, és mindent megkapsz! Cserébe szedd ki Katicából és fekete macskából a legnagyobb titkukat! Fuss, Marinette! A hatalmad mellé neked adom mindent lát! Ez a gólem egyedül neked engedelmeskedik. Most menj, és deríts ki pár titkot!